Sziasztok gyerekek, én Benni vagyok, és itt lennék egy új játékkal, a FIFA 15 Ultimate Team első részével. Ahogy láthatjátok, felállítottam egy Premier Liges csapatot. Hát nagyjából egész jó csapat, úgyhogy most nézzük is, játszunk meccseket. Hát ez egy BL, úgy látom, ha benne vagyunk a legjobb 8-ba, utána a legjobb 4, legjobb 2, vagy a döntőbe jutás és döntő. Reméljük, vagyis hát ezt több videóba fogom kijátszani, nem az egészet egyben. Úgyhogy kezdjük is. Play match. Mondjuk ebből ők pirosba. No. Én ezt most kiskippelem. Nem érdekes, csak keretet mutatja, meg ennek tapsolgatnak egymásnak, felpörgetik egymást. Egy első lövés középre, bemelegítjük a kapust. Ugye két ember írt a kommentbe, hogy legyen FIFA. Én arra sokat gondolkoztam, és végül arra jutottam, hogy lesz. Gól, 1-0. Ez az. Rémi Bentekes jó passza után. Ez az. Yes. Yeah. Szóval hát igen, gondolkoztam, hogy lesz-e, és itt is van az első rész. Remélem tetszeni fog nektek. Ó, de szép. Hát és igen, remélem tetszeni fog nektek. Nem volt les. Jó döntés a partjelző számára. Hoppá, egyből előre tolták. Özil Bakker elfut előtte. Egy indítás. Vagy nem. Oda passzoltam a lábára. Cuadrado visszaszerzi. Kicsit sprint. Rúgjuk már be azt a labdát. Jó a védelem. Micsoda labda Öziltől. A 2-0. Micsoda labda. Yes. Rémi és Özil. Micsoda labda. Özil gyönyörű labdát ad Réminek. Rémi nincs lesen. Rémi tol és elrövi a rövidre. Nagyon szép. Ez szép támad volt. És nem fogok vágni, mert nem olyan hosszú egy meccs. Látjátok, hogy pörög az idő. Nem fogok vágni. Oszta már, megint mit csinálok? Hú, gyönyörű passz. De miért Filipe Luis lövi a szögletet? 3-0. Kilőtte. Kifejelte Cahill.
Filipe Luis gyönyörűen adta be, Cahill nem volt ember, Cahill befejeli. Gyönyörű. Közben megnézem, hány percig tart a videó. 5:19, hát bőven meg lesz. Na. Ja. Már egy kicsit nem elengedtem a irányítót. Lövés. 4-0. Kapufa és a kapusra bepattan. 4-0. Hát ez özlő. Gyönyörű. Szép. Szép. És gyerekek, nem sokára lesz facecam, vagyis hát megpróbálom úgy csinálni, meg komolyabb vidik nem, vagyis hát ezek is komolyak, csak hogy nem biztos, hogy telón játszok. Gépről, nem igaz, süle. Gépben is fogok játszani. Ilyen online játékokat is, meg mit tudom én, valamit, ami kedvemhez való. 4-0, első félidő. Jól megy a csapat. Réminnek megindul, vagy Benteke? Szerintem Benteke. Aj! Későn lövi el. Szabad kifelé. Jó. Terry felpassz. Jó az észrevétel. Lövés középre. Hát első félidőből nem sok mindent vagy második félidőből nem sok mindent láthattatok még eddig. De mit csinálunk már megint? Nem igaz már. Közre cserél az ellenfél. Hogy cseréljen? 7:50. 58. Remélem lapot nem kapok. Piros! Bakker! Azért. De ez piros. Nem baj. Kihúzzuk az él nélkül a kövi meccset. Benteke megfutja a védőt, Benteke lő. Sürle is betalál. Ez az. Yes. Sürle is betalál. Nagyon jó. Itt a gólja. Tökéletes. Előny, ne menj oda. Csak ezért se kapjak lapot. Jó, nem kapok. El innen sűrne. És még Réminek jól is megy. Vagy nem. Megelőzték Rémit. Benteke megindul.
Benteke. Prémi. Kapufa! Két kapufa, ezt nem hiszem el. Sürle! Mekkora gól! Én meg azt hittem kapufa lesz. Pedig hát kapufa is volt, csak bepattant. Azt a rohadt mekkora gól. 6-0. És 90. perc. És ebben a pillanatban itt a meccs vége. És egyben a vidinek a vége. Köszönöm a figyelmet. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Én Benni voltam. Sziasztok!